Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, itt vagyunk újra, és megint az Audi fanoknak kedvezünk. Picit az a tulaj, aki az új RS3-at hozta, az ilyen viccesen megjegyezte, hogy egyeztetgettem vele, hogy hát azért Kajfer lesz az RS3-mal, mert nem nagyon volt. Most nagyjából 2 hét alatt volt 3, azaz nekünk 1 nap alatt volt 3. Picit most meg vagyunk RS3-ból. A 2012-essel fogunk kezdeni, ami hát széria. Igen. Igen, majd elmondja Csabi bácsi, és aztán tényleg van egy idézőjelben széria, de hát ez annyira széria ez az autó, mint semmi, azzal fogjuk befejezni. Csabi, mit kell tudni a feketéről? Az tényleg közel áll a szériához, igazán volt már tuningolva, MTM tuning volt rajta, csak aztán kicsit visszább ment belőle a tulaj, mert mégse szerette úgy, úgyhogy 1-2 dolog maradt csak meg benne. Teljesen más a kipufogó rendszere, emiatt sokkal hangosabb, azt mondja, de a motoron nagyon nagy változtatások nincsenek, egy direkt szűrő, egy más szoftver, ilyesmi. Elvileg azt mondta, hogy olyan 30-40 lóerővel gyengébb, mint ami múltkor volt RS3, viszont ebbe széria futómű. Azt azért mondjuk el a nézőknek, tehát akkor 500 vagy 470 lóerőnél vagyunk. Olyasmi, úszk be. Le lehet vele menni a közértben, jó meg vagyok nyugodva. Nem fognak rondán nézni ránk, mikor eltoljuk a kosarat. Napi használatban van, a felesége használ. Figyelj, pont ezt kérdeztem meg, egyébként a felesége jár vele autópályán, és azt mondja, hogy ha nem siet normálisan, ilyen 8,5-9,5 között fogyaszt. Az milyen játék a felesége 2,90-nél még rávillog valaki? Cucu! Bezár a Tesco, menj már! Tényleg? Na. Jó! Ennyit lehet tudni róla, ugye gyári kerekek, gyári futómű, gyári fékek, úgyhogy ilyen szempontból meglátjuk, hogy a múltkorihoz képest, ahol a futómű tuningolt volt, viszont gyorsulásra, ahhoz képest ez jobb vagy rosszabb, vagy milyen. Majdnem biztos vagyok benne, hogy jobbat fogtok tudni menni, mert be fogtok tudni fordulni. János, nem is kérdezlek, játsszuk le szerintem. Jó, ne kérdezz. Ő? Na, lóra. Jó utat. Még ott ül benne valaki. Ugye ami az érdekesség ezen az autón, ami széria tényleg, hogy elől szélesebb a kereke, mint hátul. Ja igen, ezeken a régén úgy volt. Ezekben az RS3-akban az úgy volt, hogy elől volt szélesebb. És miért? Hát ugye elől nagyobb a súly, és akkor ők így oldották meg a balanszot. Elég fura. De tény, hogy ez szériában így volt. Itt jó lehet, mert még talán jobban tudtok fordulni. Meglátjuk. Tőle. Hát elvileg Audi szerint így optimálisabb az autó, úgyhogy biztos nem véletlen találták így ki. Szerinted fel lehet-e érni magasabb számú RS modellek köré majd, vagy azt azért nem, mondjuk az újtól kérdezem, hogy gondolkozhatunk-e TTRS, vagy RS5, vagy ilyesmibe, vagy nem hát fogható? A TTRS-nek elvileg ugye ez a motorja, mint majd, ami és az a TTRS nem van. ment annyira jót, mert ugye nem volt rajta tökéletes gumi. Úgyhogy de hogy szerinted elérhetünk oda? Talán igen. Mert azért, hogyha mondjuk megver egy TTRS-t véletlenül az új, akkor a Nissan GT-R tulajok megint köpködni fognak rám. Rád? Igen, mert ki fogom emelni, hogy megveri. Az még egy fokkal jó. Mit rád? Oda fog érni a Tesco-ba, nem lesz be. Te asszony rajtprogramot használja egyébként? Nem, ezt nem mutattad meg neki. De néha, milyen lehet, mikor használja a rajtprogramot? Imádom. Elindul. Óriási. Igen, az. Ez biztos, hogy jobb lesz, mint az előző. Sokkal rendeletesebben fordul. Nem 46, de 47-et csak kiprésel.
fordulás azért jobban néz ki. Szoktál. Szép. Szépen ment. Az első kör ideje 48,381 ezred másodperc, az összidő 1 perc 31,879 ezred másodperc. ISF, meg a 2 literes TFS ITT, meg i8 Spider. 31,8. Ez centire ugyanaz volt, mint a másik. A 31,8 az centire ugyanaz, viszont A 48,3 viszont a is. 48,3 is ugyanaz. Egy lehelettel lassabb. Jaj. Centire ugyanaz. Valószínűleg jobban fordul, de nem megy annyira. Úgy tűnik. Egyelőre centire ugyanaz, mint a 2 héttel ezelőtti RS3. 48,3 és a kétkörös ideje is ezred különbségekkel. Pedig nekünk jobban tetszett kívülről. Igen. Hát nem annyira erős, picivel jobban fordul, de még mindig ortolomos ilyen. Tehát hogy az a baj, erről is a tapadás hiányzik, előről meg inkább. Tehát hogy ezzel is valahogy befordítod és várni kell, hogy forduljon. Itt is ugye sokkal hamarabb adnék gáz szívem szerint, akkor egyből elkezd csúszni orral. Aha. Tehát hogy nem annyira jól lehet vele kigyorsítani, mint mondjuk amikor itt voltak a Mercik, az AMG-k, és beleléptél és így gyönyörűen Szépen fordult utána. Rajtprogram nagyon kajfer volt. Igen. Jó, meg ott hátul is nagyon szépen megy. Nagyon elgyorsul, igen. Tehát, hogy alapvetően itt is egy... Majd esetleg a telemetriát meg lehet nézni, hogy egyenesben mennyit veszít, kanyarban mennyit nyer, vagy fordítva, igen. Sokkal jobb gumit raknék rá, szívem szerint, és akkor talán az eleje, ha elfordulnak, akkor már utána minden jó lenne. Csabi, hát azért nézzük. Azért megpróbáljuk. Hát azért na. Nagyon kemény ez a 48,3 mindkettő, és utána meg a 31,800 mindkettő a két körön is, tehát hogy csont ugyanaz. Kicsi jobban fordul, kevésbé megy. Jó röfög. Bizony. Ha erő az van benne, az... Ez az utcai setup, ez egész jó. Olyat megy a rajdba. Ja, hát... De az vicces, hogy a másik ugye gyorsulási versenyre nem megy, ez se sokkal rosszabb. Későn nyomta meg. Későn nyomta meg a váltásgombot. Most ő járt úgy, mint én a másiknál. Ugye meg fogunk halni, csak szólok. Nagyon sok már itt tapogál. Nagyon komolyan megy ez egyenes. Igen, nagyon meggyőződésből megy előre. Igen. Ott valami. Ott egy kicsit megint sok lett a közé, siker neki. Szereted ezeket a hangokat? Mi, Bence? Tudom én. Azért van rajta a füles. De még háttal ülve is még itt mosolyog, hogy bírja ezt a hangot. Továbbra se néz ki jól, amikor oda bemennek. Nagyon őszintén megmondom. Azt kell mondanom, hogy azért ez is adja a fekete füstöt, tehát hogy nincs baj. Van benne. A töltéssel nincs baj. Az első kör ideje 48,689 ezred másodperc, az összidő
1 perc 31,924 másodperc. Viszont csak egy tized maradt belőle. Most meg ő ment jól a második körön. Nem. Nem. Mert én nem. 3, 6, 1, de jobban ment még így is, egyet visszahozott. Egyet visszahozott. 3 tized volt először, és 2 tized marad. Igen. Pedig mindig a Jani szokott jobban menni a második körön. Most pedig visszahozott Amit belőle. látszott is, hogy más ívet választott. Tanulva az első kör. 3 tizedet kaptál az első körön, és visszahoztál 1 tizedet a másodikon, tehát 2 tized lett a vége. Megfordult a tendencia. Néztük, hogy más ívet választottál a második célra fordító kanyarba, de nekem tisztának tűnt meg jónak. Nem volt rossz. Most a hátsó kanyar az kicsit lendületesebbre sikerült. Óvatosan. Úgyhogy hát igen, ez az összkerékhajtás továbbra se a kedvencem. Nem tudsz az elejével mit kezdeni egyszerűen, úgyhogy jobban fordul szerintem, mint a másik fordult, de messze nem az a játékosság, mint ahogy a Jani visszautalt a Mercikre például, tehát hogy abban megdöbbentően sokat engedett a hátuljának, sőt sokat hajtott, vagy utána az Evo-val mentünk, hát az gyönyörűen fordult, ez meg pont az ellenkezője, ez elnézést, de szóval olyan bután tolja az elejét, és meg kell várni, amíg valahogy megtalálod az egyenest, és akkor megy. Igen, a quattrók azok régen így működtek, a legújabbak elvileg jobbak, de nem tudom. Ez pillanatokon belül ki fog derülni. Na, kíváncsi vagyok. Hiszen átugrunk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. János, azért mutasd be az RS3 2019-es változatát. Ebbe a generációban az egyik legnagyobb újdonság az lett, hogy lett belőle szedán, ami én nagyon szerettem, nem csak a RS3-ban, hanem még egyszer együtt is teszteltünk egy 1.4 TFS-et szerintem, hogy mind a kettőnknek nagyon tetszett. Alapvetően ugye az győri autó, tehát egy magyar kapcsolódás is van. Ugye 2.5-ös turbós, 400 lovas, 480 Nm, amit viszonylag széles sávban le is ad, valami azt hiszem 4.1 alatt van 100-on, vagy valami majdnem 4, erre emlékszem a régi tesztből, és hogy jó volt vele menni, hogy én utcán jártam ilyennel annó, még másfél éve kb. Amikor volt tesztautó, és jó volt vele menni, és igazából mindenki dicsérte, ahogy néztem, ilyen nemzetközi sajtó is, meg magyar sajtó, és csak annól nem tudtuk összehozni, hogy eljöhessen ide a tesztautó, de hát szerencsére most ez megoldódik. Úgyhogy ez egy teljesen széria állapotú autó, tehát így se kell semmit felsorolni szerencsére, hogy mitől másabb, úgyhogy most meglátjuk, hogy mit tud a teljesen szériába. Azért a 4 másodperc az nagyon komoly. Az egy nagyon jó gyorsulási érték. Amikor itt volt a TTRS, ami ugye nagyon hasonló ehhez, csak talán súlyban könnyebb, az egy 46-9-et tud, és azt már csak az RS 5 veri meg Audiból. Szerinted elérhető a TTRS? Azon nem volt tökéletes gumi? Első gumi, igen, itt is azt szerintem csak attól fog függni, hogy az első gumia milyen állapotban van. Szerintem igen, egyébként az megléphető. Az vele. Negatív csalódás, mint szóval, hogy az nem ment. Nagyon sokat vártunk tőle, és azt nem tudta hozni. És az nem tudta. Ugye nem véletlen, hogy a TCR autónak is ez az alapja. Ez az alapja, igen. Ja. Megyek én először. Nagyon kíváncsi vagyok erre az autóra. Én is. Nézzük, egyre beljebb jönnek már ott a Mikánál, már ilyen kisebb ilyen társulat alakul. Szép rajt. Szép viszont. Nincs túl spilázva rajtprogramja, de pont arról szól, amiről kell. Hogy el tud tőle indulni az autó, és nagyon gyorsan mozog a kanyarokba, te jó Isten, nagyon gyorsan. Ott nem megy. Úgy elhagyta a drónt. Jó volt a sikán is.
Nekem nagyon tetszik. Ebbe érzem a 46-ot. 47-re tippelnék, de... Igen? Sikán mind a kétszer jó volt. Most inkább elvette egy picit, hogy kisebb legyen az év és korábbról tudjon gyorsítani. Ez jobb volt a második. Sokkal jobb volt a második, igen. Na. Na, most úrik a majom a vízbe. Az első kör ideje 47,426 ezred másodperc, az összidő 1 perc 30,296 ezred másodperc. Nem rossz. Nem, bizony. 47-4. Megveri a Megane RS trofit. 1/10 belül van az M3-hoz, Focus RS plusz, és 1/10-re van a Civic Type R-től is, tehát hogy ez ebbe a sportos kategóriában benne van teljesen. És hát a TTRS az meg 46,9, tehát annál féllel lassabb. Tudom milyen gumi ez, de... Féllel lassabb, mint a TTRS, viszont ezzel az idővel, ahol van, az Megane RS Trophy, Focus RS Plus, M3, M4 Cabrio és Civic Type R. Ezek egy 1,5 belül vannak ezek az autók. Motorikusan gyengébb annál, picit jobban fordul, de a különbség nüansz ugyanolyan. Láttam, hogy ortolós a test. A motorja nagyon tetszik továbbra is, de ez a hajtáslánc nekem ez továbbra se a kedvencem. És ahhoz képest, hogy van köztük jó pár év, nem érzel akkora változást benne? Nem. Egy fokkal talán jobb, a köridő is egy fokkal jobb, annak ellenére, hogy motorikusan nem megy annyira, mert ugye ez egy szériaautó tényleg, és a köridő egy fokkal jobb lett, de nem. Igen, azért az egy fokkal, az konkrétan 9/10, tehát hogy azért az persze, oké, az mértanilag jobb, igen. De az érzés nem jobb semmivel, és nekem buta továbbra is, bocsánat. Tehát ez az ortolóság, ez van, aki ezt szereti, meg tudom, hogy ez a biztonságos. Ez a biztonságosabb, igen, inkább. Nyilvánvalóan ez a biztonságos, meg minden, de azért ennél sokkal jobb összkerékhajtási rendszerek vannak már manapság. János, nézzük meg. Legalábbis ilyen felhasználású egész biztos. Azért is érdemes próbálgatni, mert azért itt 1-2 belül hatalmas változásokat lehet megélni, mert például ott van nem egész 2 tőle. És közben a tüc-tüc nem megy? Nem tudom, egy valami zene. Azt nem hallgatta. Szóval felhangosítom, hogy halljátok. M2 Competition van már, meg VRX STI tuning változat. Olyan szempontból sokkal egyszerű. Csak ez megy benn. Jó. Na megyek? Mennyi? Nyilván átviszi az erőt az útra, tehát hogy egyenes vonalban irtózatosan jól elindul, meg a rajt tényleg nagyon jó volt. felháborító. Nem volt hangos, viszont olyat elindult. Tényleg a szenzációs, de hát ugye nem egyenesbe kunst kigyorsítani, hanem kanyarba. És ilyen szempontból visszakanyarodva egy Teslára mondjuk, ahol ugye semmi mechanikus nincs, csak szoftverrel van minden, jobb volt ennél. Track módban a Tesla sokkal jobban kijött a kanyarból. Hát meg ne felejtsük el, hogy a Model 3 az 47.0, tehát hogy 3,5-del jobb azért ennél. Igen. Nem megnyugtató hír a villanyvilágot, nem annyira szerető. Én sem mondom azt, hogy most fú, az etalon vagy akármi, csak az, hogy egy olyan gyártó, aki ebbe teljesen szűz, meg új, meg akármi, és csak szoftverre tudja összehangolni a hajtást, az is meg tudja ugrani ezt, ennél jobban. Ja. 120-al már könnyebb, igen. Az könnyebb, az új 120-szal könnyebb. Hát ez végképp rossz hír. Olyan szempontból, hogy akkor azon kívül szinte semmi fejlődés nem tapasztalható. Jani tanult a te ortolóságodból, és ezért fölment a rázóra nagyon itt belül, hogy jobban hújjon le róla. Meg kiderül az időből, hogy ez sikeres ötlet volt-e. Mert ugye minél szűkebben kezdte belül, annál kevésbé tudja magát kidobni a külső évre.
meglátjuk. Meg. Vizer kanyaródik. Kíváncsi leszek, mert nekem egy picit ez jobban tetszett ez az év. Az első kör ideje 47,827 ezred másodperc, az összidő 1 perc 30,465 ezred másodperc. Nem, 4 tizeden nyertél. 4 tizedet kaptál az első körön, és abból 2 tized előnye mellett a Csabinak, tehát a második kör a tiéd volt. Hát a rajtot láttátok, gondolom, az... Nekem nem volt vele akkora bajom. Megmoccant, nem történt semmi, gurultam bele, aztán egyszer csak elindult. Az olyan furán indul, igen? Az nekem is olyan volt, hogy hiába engedted el, úgy egy picit úgy várt, aztán úgy... Hát csak közben gurultam, igen. tehát hogy abban az jó néhány. Tehát ahhoz képest a rajtodban van egy másodperc simán. Viszont néztem, hogy olyan ívet választottál itt, hogy inkább felmentél a rázóra, hogy kisebb. Igen, mert az első izétől azt éreztem, hogy szerintem már hogy szét van melegedve az eleje, tehát hogy nagyon nem akar oda. Tehát hogy vagy egyenesen gyorsítok ki, vagy sehogy. És akkor mindenhol ilyen más éveket választottam, hogy egyenesre menjek rá, vagy legalábbis jobban az egyenesre. Így is volt, a második kör már úszkáltam már így is. Bejáratokon is már túlcsúszott, már ott is alig akart megállni, tehát hogy úgy már úgy el volt a gumi. Tőled is megkérdezem így, hogy egymás után tudtad a két életkort tesztelni, érzed a változást, vagy a fejlődést, vagy elég a fejlődés? Hát ugye az egy tuning autó, tehát az sokkal erősebb. Az összkerékhajtásban nem, tehát olyan brutál mozog tényleg. Sokkal inkább kéne hátuljára adni valamit, mert ez így ilyen furcsa. Főleg úgy, hogy ha ezt így erőlteted, akkor egyre rosszabb a helyzet, mert annyira széngyilkolja az első gumikat. Alapvetően szerintem az autó maga jobb. Meg ugye próbáltam mind a kettőt kisebb motorral, akkor egyértelműen az új autó vagy az új modell jobb, de nem tudom. Azért így, hogy az nagyon ment egyenesbe ehhez képest szerintem, tehát így nehéz. És állítólag az új a 120 kilóval könnyebb is. Aha. Az annyira nem érződött, hogy... Úgyhogy... De szerintem jó autó mind a kettő, hát ez nagyon első nem sír a szánk az 47-es időktől, csak... Ja, az szó nincs róla, csak ennél többet kéne tudnia. Igen, hát meg tudna is, ha ezt az összkerékhajtást olyan ráállítanánk be szerintem, mert így gyakorlatilag szénjelölteted az első gumit, onnantól kezdve, azért ha már... Ennél az összkerékhajtási rendszerni manapság már sokkal jobban igen, igen. És az, hogy tényleg a Mercivel ehhez képest úgy csúszkáltunk, ahogy akartunk, kicsit furcsa. Hát, vagy egy M5-öt megnézel. Jó, ami nem kategóriatárs, igen, de ugye kisebben nincsen BMW-nek összkerékhajtása. Hát meg ha megnézed, hogy a 330 hívás per nélkül mindennel milyen időt mentünk. Ami egy 2 literes turbo, 258 igen. Vagy mennyire van ő. A 2012-es RS3-assal Jani kapja el jobban rajtot, és 2,301 ezred másodperc alatt már el is éri a 60-as tempót. Csabi egyébként pont 59 km/h-nál vált fel, ezzel veszít. Egyedül a rajtnál mérünk 1G fölötti gyorsulási erőket. Az első kanyarokban Csabi bizonyul gyorsabbnak, de az egyenes aztán már Janié. A sikán előtt a pilóták szinte teljesen ugyanabban a pillanatban fékeznek, azonban Jani erősebbet fékez, ezért jobban tud majd kigyorsítani. A kör utolsó részében Jani kanyarsebességei gyorsabbak. A második kört megint csak Jánosunk kezdi gyorsabban, és ezt az előnyt az egész körön át megtartja, csak a maximális sebességet tudja Csabi magánál tartani 127,41 km/h-val. A 2019-es RS3-assal Csabi rajtol jobban, viszont ez is csak 2,458 ezred másodperces időeredményre elegendő, ami másfél tizeddel lassabb a 2012-es verziónál. A mért G-erők is mindenhol tizedekkel gyengébbek, egyedül a gyorsulási érték egyforma, pontosan 1G, ez megegyezik a korábbi autóval. Az első körön a két pilóta nagyon hasonlóan teljesít, egyedül az egyenesben gyorsul Csabi picivel jobban. A második kört Jani kezdi gyorsabban, csaknem 120 km/h-ig gyorsul föl a fékezési pont előtt. Az egyenesben mért maximális sebességünk 129 km/h, ami körülbelül másfél kilométerrel gyorsabb, mint a régebbi RS3-nál. A sikánban Jani egyenletesebben lassul és nagyobb sebességet tud átmenteni. A célvonalat viszont mindkét pilótánk 100 km/h felett lépi át.
Srácok, ezek voltunk már, a jövő héten találkozunk, addig is kövessetek bennünket Insta, YouTube, Facebook, iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.